Ma este bulizunk. Elindult már a tavaszi zsongás. A Balaton mellett nagy a sürgésforgás. Nagy buli készül, amelynek neve Mulatós Vigadó Wellness hétvége. A Panoráma Hotel hévízen már ízzik, hogy az önkedvében járjon 3 teljes napig. A közönséget majd itt szórakoztatja a mulatos zene apraja és nagyja. Hírneves emberek is énekelni fognak, szóltak már Tillinger Attilának és Kacornak, hogy jöjjenek és húzzák a jó zenét, ezzel is emeljék a hétvége fényét. Áll tehát a meghívásom, hadd szóljon az ének, de előtte önökhöz szólnak a zenészek. Üdvözlöm Önöket, Dávid vagyok. Ha szeretne egy fantasztikus hétvégét eltölteni szeretteivel, akkor a következő ajánlatot ki ne hagyja. Hiszen most olyat mondok Önöknek, hogy leülnek. A Hévízi Panoráma Hotelben egy 3 napos bulizás vár Önökre április 17-től 19-ig, és hogy kik lesznek ott? Hát Magyarország legkedveltebb előadói. Sziasztok! Várunk titeket egy fergeteges mulatos buliba április 17-én. Hévízen a Panoráma Hotelben. Egy fantasztikus wellness hétvégével, egybekötött bulis hétvégére, mert tudjátok, ahol mi vagyunk, Ott vidámságterem. Galambos Lajcsi vagyok. Sok szeretettel várok mindenkit Hévízen, a Panoráma Hotelben. Április 18-án bulizunk együtt, egész hétvégén. Tart a buli, tart a dáridó, és tart a diszkó meg a palacsinta! Sziasztok, én az MC Haver vagyok, sok szeretettel várok mindenkit április 17-e és 19-e között Hévízre, a Panoráma Hotelba, ahol is rendkívüli mulatos hétvége lesz. Mi ott leszünk, az biztos, úgyhogy gyertek, sziasztok! Sziasztok! Várunk mindenkit április 17-től 19-ig ide Hévízre, a Hotel Panorámába, ahol fergeteges mulatos hétvégét fogunk tartani. Találkozhattak Szuzival, Kis Szuzival, és további sok-sok mulatos fellépővel, azaz péntektől vasárnapig a buli meg sem áll, úgyhogy nektek is itt a helyetek, gyertek, nem fogja senki megbánni. Mi itt leszünk, gyertek ti is, hiszen ne felejtjétek, csúcs ez a parti, ezt ne hagyjátok ki. Sziasztok! Sok szeretettel várunk titeket 2015. április 17-től 19-ig Hévízen, a Panoráma Wellness szállodában egy fantasztikus mulatos hétvégére. Mind a 2 este Kingával együtt fogjuk biztosítani nektek a est folyamán a fergeteges zenét, amire remélem táncolni fogtok, úgyhogy gyertek, mert nagyon-nagyon-nagyon sok mulatos sztár fog velünk együtt fellépni, és ami a legfontosabb, hogy ti jól érezzétek magatokat. Sziasztok! Sziasztok! Mondom a dátumot, hogy tudják, mikor mi lesz. Április 17, 18, 19. Ez a 3 nap mit nem lehet kihagyni. Wellness, szállás, mulatás. Mit kell még mondani? Ez ám a szórakozás. És még nem is drága, csak 39.900 forint az ára. Remélem meggyőztük, hogy helyét lefoglalja. A telefonszámot a képernyőn láthatja. Ossza meg a videót, hogy mindenki nézze, mert ez a Mulatós Vigadó Wellness hétvége.